Szabolcs, kezdődik a parti. Készen vagy? Alig várom már. A tánccsoportot 12 évvel ezelőtt alapítottuk. Cvik Andrással és a táncolni vágyó fiatalokkal. Ne vegyék közben engem! Nem vesz, csak súgjál! Csak súgjál! Ma este folyamán milyen táncokat láthattunk? A ma este folyamán táncoltuk a Gáspár polkát, és táncoltuk a... Hú! Még mindig nem tudunk semmit arról, hogy mikor érkezik a miniszterelnök úr. Köszöntöm nézőinket, és üdvözlöm a stúdióban Radó Istent, a Radó Lalit. Répa retek magyarok! Ott a Dunaparton megvendégeljük a résztvevőket, a vendégeket. Kis süti, bor, fröccs, víz, kinek mit, és... Annyira nem tiszta a Duna. Igen. Annyira nem tiszta. Na jó, akkor onnan, hogy megvendégeljük. Köszönjük a... Kezdődik, jó. Köszönjük minden a... sok szépet és jót. Piros almát, bogyolót. Megzord ez a... Nincs a lágjok hosszúnak. Jó, hát ez egy nagyon fontos dolog, hogy úgy gyártósolt adnak át az országnak a legnagyobb üdítő... Lala. Ez jó lesz, majd karácsonykor tudod. Sokat üdítő. Hát sok utánpótlás versenyen voltam már világbajnokságon is. Nem sok eredménye, de... Köszi, oh, de jó! Szupi! A táborunk az június 25-i héten kezdődik. Ugye most kezdődött a második hét, és ez 29-i. Szerbusz Zsolt, nagyon sok szeretettel köszöntelek! Igen, és éppen elhagyott engem az interjú alanyom, de másodperceken belül vissza fog jönni szerintem. Rád nézek? Igen. Mindig? Igen. Próbálom a táskáimat eltakarni. Hát alakulnak. Alakulnak? Gucci. Köszönöm szépen. Louis Vuitton. A kisebb kézitáska vagy a bőröm méret? A kicsit már azt fel lehet a vizerre vinni mostanában, mert nagyon vagy. Köszöntöm nézőinket, elsősorban felvívom a figyelmüket, hogy nem tudtuk felvétel, valóban a szakadó esésben állok most. Nagyon örülünk, hogy felfedezik azokat a helyeket, azokat a lehetőséget, azokat a szórakozási lehetőséget, amik harasztani is vannak, és nem mindenki megy el a hárnapos wellness hétvégére, amit mi valahogy nagyon rühellünk. Tehát ez önbután mondom, mert ezek a háromnapos ünnepek pont arra vannak, hogy az ember az aktuális negyedévét kipihenje. Innen üdvözöljük Varsányi Zsolt munkatársunkat a wellness hétvégén. Szia Zsolt, üdvözlök többet negyed a tájházban. Ezen a héten hallottam különben a rádióadásban, hogy hogy jön össze a sonka, a nyúl és a tojás. De én magam nem tudtam összerakni, megmondom őszintén. Most leégtem, lebögtem, jó? Nem. Köszönjük szépen, és további kellemes húsvétot. Na, szépen köszönöm én is. Ez mi adtatok van? Nem tudom, sose csinált ilyet. Én bármilyen gépet lefagyasztok. Király. Puszta jelenlétemben. Az igen. Most dr. Olaf Zoltán tart előadást, illetve már megtartotta, csak most láthatják önök azok közül, akik nem látták a helyszínen, mert akik látták a helyszínen, most másodszorra nézik meg. Megyünk? Hova? Ja.
Ne humorizálja. Jaj. Legutóbb ugye május 1-én küzdött meg a Dunaharaszti rendőrös válogatja, Totya a május 1-én ma Ájson. De ezt nem bírom kimondani. Veszed a hangot, mert akkor közben beszélgetünk. Eddig mekkora halak, hogy mondják ezt, hogy halak jöttek ki a vízből? Fogtak, jó? Nyulas közmondás? Hát ilyen, dort ist die Lampe, jetzt kommt die Hase, valamilyen ilyeneket. Ez mit jelent? Hát ott van a lámpa, és most jön a nyúl. Én ez jutott eszembe most. És ezt mikor szokták mondani? Hát szerintem sötétben, mert, ja, nem, de... Köszönöm szépen, és sok sikert a rendezvényeket. Köszönjük szépen. A második arcodat még egyszer, jó? A szilveszter éjszakára, mint mindig, megerősített szolgálattal készülünk. Ennek oka elsősorban ugye azok a házi bulik, amelyek meg különböző... Ezt is ad le, léci majd. Mindent elmondtam. Köszönjük a kedves nézőket, jó? Bújjék! Egy!